Sziasztok! Megnézzük, hogy a rákok számára mit hoz a 2026-os év. Mindenki, akinek a rák jegyében van valamilyen bolygója, nap, hold, aszcendens, vagy bolygó csoportosulása, vagy valamilyen más okból nagyon fontos számára az ő képletében. És ezt érdemes kicsit jobban megkérdezni, hogy kinek mi a domináns, vagy mi jöhet számításba, vagy egyszerűen meghallgatod mindet, mert hogy akár mindegyiket érezheted, hogy na, ez az én helyzetem, vagy mindegyikből érezhetsz ilyet, inkább így mondom. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Úgy csinálom, hogy minden hónapra kihúzok egy-egy lapot a Gilded Rivelli kártyából, és van egy csodás őszi Lenormand kártyám, abból pedig egy kiegészítő információt hozzá, hogy ez hogyan támogatja, vagy még nehezíti a korábbi dolgokat, úgyhogy ilyen módon nézzük meg, hogy melyik hónapban mire lehet számítani. Én nem a jajongás oldaláról közelítem meg, tehát nem azt, hogy ha egy hónapra valamilyen erőt próbáló dolog jön ki, hanem igyekszem arra nektek tanácsot adni, hogy ezt hogyan lehet túlélni, meghaladni, sőt fejlődni belőle, és jól megélni, úgyhogy a kirakást ilyen szemlélettel készítem, és kérlek, hogy ilyen szemlélettel nézd, mert azért csinálom, hogy lehet másképp élni a világunkat, még akkor is, hogyha olyan, amilyen. No, és akkor kezdjük is el, lássuk a január hónapra, mit hoz a 2026-os év a rák érdekeltségűek számára, és először a január havit nézzük. 2026 a rák érdekeltséggel rendelkezőknek január, február, március, április, május, június, és aztán július, augusztus, szeptember, október, november és december. No, aztán megnézzük a kiegészítő kártyákat, hogy mit tudhatunk meg még januárra. A rákok esetében február, március, április, május, június, ez meg is fordult, úgyhogy majd figyeljünk rá, hogy azért az olyan nem olyan nagy baj. Július, augusztus, szeptember, október, november és decemberre. No, hát az első hónap, január, a koporsó jött ki, és tulajdonképpen a koporsó az gyakran azt mondják, hogy az nem jó, én viszont úgy érzékelem ebből a fajta kártyából, hogy az valami olyannak a lezárása, amit már megértettetek, amit már tudjátok, hogy nem jó nektek, és végre sikerül túl lépni rajta. És a ház lapja jött ki kiegészítésként,
ami viszont azt mondja nekem, hogy olyan családi titkot, olyan családi mintát, hozományt, mondjuk így, sikerül itt lezárni, ami bizony eddig nehezítette az életeteket, úgyhogy bármennyire is úgy néz ki, hogy ez a koporsó, ez egy nem túl jó lap, én úgy látom, hogy igen, mégis jó. Mert hogy az, hogyha megszabadulunk egy nehezéktől, amit a családunktól kapunk, teljesen tudattalanul, akkor az bizony nagyon jó lap. Na, megnézzük a februárt. A februárban kijött a hold és a lovas, a hírnök, a hírvivő, aki nem csak hírt visz, hanem energiát is hozhat egy-egy helyzetbe. A hold itt ebben az esetben jelenthet a háttérben működő dolgokat, lehet érzelmi hatása is, például annak, hogy itt valamit lezártok, és azért az nem lehet úgy, hogyha ha valaki 10-20-30-40 évig egy minta alapján élte az életét, azt nem lehet csak úgy, hogy akkor minden érzelmek nélkül, hogy ja, hát akkor már lezártam, és akkor holnap nincs semmi. Itt sokkal inkább lehet, hogy a háttérben ennek a lezárásnak még lesznek ilyen fájdalmas pillanatai, de itt a lovassal új energia is érkezik, mert hogy itt a háta mögött itt van az a tűz, ami hozza a tüzet, és a lendületet ebbe a megakadt, érzelmileg esetleg megakadt helyzetbe. Úgyhogy ilyen szempontból is érdemes lesz végig gondolni a februárt, hogyha ott valami szomorkodás, vagy valamilyen olyan élethelyzet adódik, akkor figyeljétek minden olyan hírt, amit kaptok, vagy amit mondanak nektek, mert abban benne lesz valamiféle segítség, és az fog túllendíteni benneteket ezen az érzelmi, fájdalmas érzelmi helyzeten, úgyhogy tulajdonképpen ez is nagyon is jó, mert hogy a kiegészítő lappal megjön rá a megoldás is. Pontosan ezért is gondoltam egyébként a kiegészítőt, hogy még tudjuk, hogy milyen más van mögötte. Márciusban itt is a hírvivő, érdekes ugye, mind a 2 hónapnál, itt is a hírvivő is itt is. Nagyon gyakran, amit eddig videókat csináltam, talán mindegyikben volt ilyen, hogy folytonosságot mutatnak, tehát hogy itt ez az új esemény lehet, hogy a hónap vége fele fog érkezni, és az igazi hatása még márciusban is kitart, vagy olyan jellegű némelyeknél, egyeseknél olyan horderejű új energia, új információ érkezik, aminek az ereje, aminek a hatása még egész márciusra is áthúzódik, és mivel itt a kiegészítő lap a lóhere, ezért azt jelenti, hogy ennek nagyon pozitív hatása lesz. Egyeseknél lehetséges, hogy itt februárban a kínai holdúj évvel együtt lehetnek ilyen változások, mert ugye, mint mondtam, hogy az, hogy most valakinek a napja, vagy az aszcendense itt van a rákban, az azt jelenti, hogy vagy a személyiségében, vagy a külvilágnak mutatott életében ő egy érzelmes jellegű ember, viszont lehetnek neki egyéb olyan bolygóállásai például, amelyek a kósba tartoznak, vagy amelyeket érint ez a tüzes ló energiája, ami ott február közepén elindul, és bizony ez hozhat olyan lendületet és erőt, amit itt mondtam, olyan energiát, ami kilendít, rángat bennünket ebből az érzelmi megakadtságból, fájdalomból, és ennek egy ilyen nagyon erőteljes hatása lehet, amit itt mutat is
az, hogy még márciusban is hat, és ráadásul nagyon pozitív, mert itt a lóhere. És áprilisban erő mutatkozik. Én azt gondolom, hogy ez így nagyon folyamatos, és mintha ebből indulnak ki, pontosabban itt ebből, hogy képesek leszünk valamit lezárni, képesek leszünk valahogy ezen túllépni, valamilyen családi dolgon, valami családi hagyományon, elváráson, és ennek a hatására történnek itt meg a dolgok. Egy egészen apró dologra is lehet gondolni, tehát nem ilyen észre se vesszük olyan pici dologra, és ennek a továbbgyűrűzése, mert hogyha ilyen, amit én közvetítek, ilyen energiával figyeljük az életünk minden dolgát, hogy ez azért van, hogy nekünk jobb legyen, még akkor is, hogyha esetleg mi ezt fájdalommal érjük meg, tud elindítani egy ilyen hosszú távon is nagyon pozitív energiát, és itt áprilisban megérkezik az az erő, amit itt impulzusként kaptunk, és így kiteljesedik bennünk, ilyen nagyon jó érzésé tud változni, és ugye kijött hozzá a korbács, ami egyébként nem egy pozitív lap, de mivel mondtam, hogy ez fordítva esett le, lehetséges, hogy azt is jelenti ebben az esetben, hogy a fordítottan, hogy a fájdalmak, amiket régen hurcolunk magunkkal, azok a konfliktusok, azok a intrikák, amik korábban megéltünk, ez az erő lehetőséget ad arra, hogy ezeken felül kerekedjünk, és magunk mögött hagyjuk azokat is. Mert itt májusban már a kert napja érkezik, hozzá kiegészítésként a hal, és a kert az azt jelenti, hogy már nem csak a belsőnkben játszódik le ez a folyamat, mert elképzelhető, hogy itt ezekben a hónapokban a belső világunkban éljük meg ezeket a változásokat, de itt májusban olyan, mintha ezt már a külvilágnak is megmutatnánk, és a hal lapjával ugye ez pedig a bőséget mutatja, illetve azt, hogy határtalanná válik ezek az energiák és erők, amelyek eddig bennünk oda be voltak korlátok közé szorítva, és itt viszont megmutatkozhat bőségben, egészségben, mind az üzleti életben, mind pedig a pénzügyekben. Tehát itt mindenképpen egy ilyen nagyon pozitív elindulás történik, még akkor is, ha első pillantásra ez nem úgy néz ki. Viszont itt van a június az iránytűvel és a felhőkkel. És az a szerencse, hogy ebből jött ki a felhő, mert itt ez a felhő nem olyan sötét mondjuk, mint más kártyákban. Az iránytű viszont pedig azt kéri, hogy jó lenne, hogyha ez a megnyilvánuló energia végre valamilyen cél felé haladna. Lehet, hogy itt ugye fájdalom volt, és jött hozzá inspiráció, energia, erő, amit örültünk neki, örülünk, és jön is hozzá a bőség. És a bőség az nem pénzet jelent minden esetben, hanem azt, hogy végre nem siránkozunk, és végre nem így kiszipolyozva ébredünk, hanem ilyen ki tudjuk aludni magunkat. Ez is egyfajta bőség megélése. Tehát ennek is örülni kell, hogyha hosszú ideig nem tudtunk aludni, vagy nem jól aludtunk, nem tudtunk menni, vagy fájt a fejünk, vagy szóval bármi, ami olyan negatív megélésünk volt, és egyszer csak eltűnik, az mind a bőséghez tartozik. Mert az azt jelenti, hogy onnantól kezdve már nem gátoljuk magunkat sem ennek, sem más energiának a beérkezésében, és ez az, amit mi észreveszünk, az csak egy a sok közül. És itt a felhővel azt mutatják, hogy bizony gátoljuk magunkat,
azért van a felhőnek ugye a sötétebbik oldala, és az pont erre mutat, és az a jó, hogy itt ideje lenne meghatározni, hogy milyen irányba fókuszáljuk az erőnket, mert akkor onnan tud érkezni, vagy abból az irányba tud kitisztulni az ég, és abba az irányba tud haladni ez a sok gyönyörű energia, amit itt eddig látunk. És én azt hiszem, hogy ez a fél év belül megélve, ha tudjuk, hogy mit figyeljünk, és tudjuk, hogy azzal mit csináljunk, akkor ez nagyon-nagyon hozzásegít ahhoz, ami majd itt októberben látom, hogy ebbe az irányba visz ez az egész bennünket, akik a rákban érintettek, vagy a rák energiájával érintettek, mert itt októberben így bizony nagy karmaoldás van, és erre készít fel, úgy látom, az év első fele, erre készít fel mindenkit, ugyanis itt júliusban a lépcső jelent meg, és a madarak. Mind a kettő egyfajta, hát kettes szám. Az egyik 22-es, a másik 12-es, de a lépcső ketté ágazik, itt két madár van, mintha dönteni kellene, de nem kell dönteni, mert ez a két madár tulajdonképpen egy irányba néz, sokkal inkább arról lehet szó itt, hogy akár párkapcsolatban történhet olyan szituáció, amikor például ide visszacsatlakozva ehhez, hogy meg kell határozni, hogy merre megyünk, ha esetleg csak a párkapcsolatra fókuszálva határoztunk meg itt célt, akkor lehet, hogy érdemes lesz felülbírálni, és azt mondani, hogy oké, akkor a párkapcsolatnak is adjunk egy részt a fényességből, és az életünk más területén is. Arra talán nem annyira fókuszálunk, mert itt ugye ezen az ajtón több fény jön át, sokkal több energiát teszünk, de a másikat se hanyagoljuk el, és itt én azt érzem itt júliusban, hogy ennek a ésszel is átgondolására késztet bennünket az élet, tehát hogy így az, mintha egy olyan kérdés hangzol el, hogy jól meggondoltuk, hogy júniusban, hogy akkor tényleg azt akarjuk az elsöprő mindent és elsöprő célként megjelölni, vagy valami más szeretnénk. Úgyhogy így júliusban még ismételhetünk, változtathatunk azon, amit ott döntöttünk, és mondjuk így, hogy korrigálhatjuk egy kicsit az autót, például a vezetésnél, amikor egy picit még kiegyenesítjük például parkolásnál, amikor hogy szépen álljon, ez körülbelül ilyen jellegű finomító energiát érzékelek rajta. Augusztusban a nagyító jelenik meg főlapként, és 16-ossal a csillag. A csillag általában a remény, a gyógyulás, az álmok, kívánságok lapja, és itt a nagyító még mindig arra próbál bennünket felhívni, felkészíteni, hogy amit célul kijelöltünk itt és itt, azt így vegyük nagyító alá, és nézzük meg, hogy milyen lépéseket kell nekünk ahhoz tenni, hogy ezt a gyógyulást, ezt a csillagot elérjük. És én tudom, hogy mindig erről beszélek, hogy így gyógyítani, meg önmagunkon dolgozni, de higgyétek el, hogy olyan csodás eredményeket értünk el emberekkel ebben az évben, akik úgy tényleg oda tették magukat, és teljesen megváltozott az életük, csak azért, mert bíztak abban, hogy amit mondtam is megcsinálták, és itt én azt kérném, vagy azt javasolnám, hogy amit itt mutat a lap is, hogy nem legyünk felszínesek, jó mélyre kell nézni, a nagyítóval az apró betűs részeket szoktuk átolvasni, az apró részletekre kell odafigyelni, ezzel a cél meghatározásnak megfelelő életünkben
tudatosan hallani, meghallani azt, amit próbálnak közölni, és én itt azt a technikát szoktam magamban alkalmazni, hogyha nem értem az égiek, az univerzum válaszát, vagy hogy ők mit szeretnének, akkor mindig szoktam mondani, hogy nem értem, kérlek ismételjétek meg, és akkor ezt mindaddig mondom, ameddig meg nem értem. És amikor megértem, akkor utána megkérdezem, hogy akkor jól értettem. És akkor ezek az intuíciók és ennek a kifejlesztése borzasztóan fontos, mert onnantól kezdve egészen könnyebbedik az életünk, hiszen mindig van valaki, akitől meg lehet kérdezni, hogy na most akkor tényleg jól csinálom, vagy csak én gondolom így, és mindig jön is a válasz. Úgyhogy augusztusban egy ilyen fejlődési lehetőség adódik. Szeptemberben itt a híd, az átkötés. Két szinten nyilvánul meg ez a híd, a fizikai síkon, ami látható, hogy a két meredek sziklafalat, vagy hát összekötik, és a háttérben pedig a lélek síkján is ott van a híd, ami olyan, mintha ugye a levegőbe menne, de hát azért, mert az a lélek síkja, és a holdnak a lapja érkezik hozzá. Itt nagyon fontos lesz az, hogy az intuíciónkat hogyan képeztük, vagy fejlesztettük itt ki, itt augusztusban. Ez pont arra reagál, vagy reflektál, amit itt mondtam augusztusra, tehát, hogy ott jó lenne ezt a befelé figyelésünket fejleszteni, és higgyétek el, hogy ez nem olyan, hogy le kell ülni aztán egy órán keresztül csak én tanulok, mint ahogy az iskolában tanultunk, nem. Ez olyan, hogy menet közben is tudjuk csinálni a dolgainkat, és amikor mondjuk utazunk, vagy megyünk a munkahelyre, vagy munkahelyről haza, akkor nem a tépelődéssel kötjük le a figyelmünket, tehát hogy mit rontottam már megint el, hanem azzal, hogy figyelem azt, hogy na, jön valami belülről, na, valami változás van, például a harmadik szemnél bizsereg a fejem, vagy máshol szokott bizseregni. Szóval, hogy úgy érezzük azt, hogy hol történnek ezek a dolgok, és valami ilyesmire kér itt szeptemberben az energia, hogy figyelj, mert itt most a lélek síkján és a fizikai síkon is a háttérben fontos megvalósítások, érzelmek, inspirációk zajlanak, és jó lenne, ha észrevennéd. Mert októberben le kell venni a maszkot, és hozzá kiegészítésként a kereszt jött, mind a két lap megint egy olyan, hogy fölülről érkezik az isteni sugár, a napfény ezen is, meg a maszkon is. Tehát, hogy azért mondom, hogy le kell venni, mert hogy megvilágítja bennünk a hazugot. Azt, ami nem őszinte, ami nem tiszta, ami nem szép, ezért mondtam azt, hogy nekem ez itt mind felkészítés arra, hogy amikorra ide értek, addigra már ez ne jelentsen fájdalmat, ne jelentsen nehézséget, hogy levesszük a maszkot. És nem mondom, hogy az élet minden területén, nem, ott lehet, hogy csak saját magatokról, a saját magatokkal szemben lévő áltatásról veszitek le a maszkot, és ott sikerül olyan karmát megoldani, karmát levenni, letenni, befejezni, ami eddig gátolt. Késlekedést okozott benneteket a hittel kapcsolatosan is. Tehát amit itt mondtam, hogy bizony itt a hitet fejleszteni kell,
hogy jön a segítség, tehát így át kell alakítani a gondolkodást, és az a helyzet, hogy aki mm, nem ilyen módon élte 10-20-30-40 évet, annak bizony ilyen hosszú időbe telik, van, akinek sokkal kevesebb lesz. Tehát ez egyáltalán nem biztos, hogy ennek el kell tenni 9 hónapnak ahhoz, hogy ez megtörténjen. Lehet, hogy később indul, lehet, hogy az élet más területén lesz neki itt változások, nem kifejezetten egy dologban, de a lényeg, hogy ott októberre ez a lehetőség megnyílik, és ott lehet változtatni rajta. És ajánlott is a változtatás, mert utána érkezik hozzá novemberben a reménynapja, ugye itt volt már a csillag, itt a csillaglapja, és itt kiegészítésként jön hozzá a torony, és akkor a csillagrapja az azt is mutatja, hogy jön a gyógyulás. Viszont ha itt a maszk nem kerül le, ha itt nem történik meg az a nagy átalakulás, átütés, amire próbál itt az energia majd vinni, akkor bizony lehetséges, hogy olyan bezárkózás indulhat el, ahol izoláció, olyan, ahol az ego túlságosan uralkodik, és akkor az nem gyógyulást fog hozni, hanem időeltolódás. Tehát, hogy még a nagy változásoknak nem jön el az ideje. Ugyanis, mint ahogy már mondtam többször, az isteni időzítés az nem attól függ, hogy most 9 óra 13 perc és 24 másodperckor következik valami, hanem akkor történik meg, amikor egy fejlettségi szintet elér az ember lélek, és akkor alkalmassá válik, hogy kinyissanak számára egy másik ajtót. És a decemberben meg ez mutatkozik meg, hogy itt a kockával, hogy itt hogyan oldjátok meg a novembert. A kocka azt mondja, hogy attól függ minden, hogy hogyan alakul a decemberetek, hogy itt novemberben mit csináltok, illetve de még visszamenőleg októberben, és akkor ez az egész folyamatnak az eredménye itt csapódik le decemberben, ami pozitív itt a decemberiekkel, vagy a decemberrel kapcsolatban, hogy erőt kaptok hozzá, nem csak fizikai erőt, hanem lelki erőt is, támogatást is, akár pénzügyi támogatás is érkezhet, hogyha nagyon pozitívan tudjátok megélni itt ezeket a dolgokat, vagy ha például egy olyan teszten kellett keresztül menni, hogy bizony sokaknak számrendszer módosítások történnek az elmúlt időszakban, akkor ezt nem úgy éljük meg, hogy reklamálunk a fölfelé, hogy ezt mivel érdemeltem ki, meg miért ilyen rossz sors én hozzám, hanem mély alázattal, a hitünkkel, akkor itt azt mutatják a lapok, hogy megérkezik a válasz, és megérkezik a kompenzáció is arra, hogy átmentél a teszten, nem ültél fel ennek a reklamáló energiának, amit az előbb is mondtam, hanem tényleg megmérettettél, és jónak találtattál, és ezért itt a jutalom. Tehát a december az, ha kicsit figyelembe veszitek a tanácsokat, és kicsit minden hónapban egy kicsit foglalkoztok a hosszú távú cél irányában, ugye itt meg kellett jelölni, hogy mi legyen a cél, tehát hogyha itt annak mentén csináljátok a dolgokat, akkor itt decemberben meg fog érkezni az az eredmény, amit szerintem vártok, és amellett pedig én nem látom, hogy ez egy nagyon nehéz év lenne, vagy egy nagyon nehéz energiákkal teli év lenne.
ezt én mindenképpen belső szinten látom, nem a külvilágban fog ez zajlani a nagy része, hanem bennetek. A többi jegyeknél nem ennyire volt, vagy éreztem ezt, hogy így belső energiaváltozásra szólít fel. Itt igen, itt kifejezetten azt érzékelem, hogy belső szinten történnek a változások, de mint mondtam, kicsi energiabefektetéssel el lehet jutni oda, hogy karácsonyra a bőség, a valódi bőség beáramlása megtörténhet az életetekbe, és közben is már jönnek apró kis jók, apró jó dolgok. Én azt kívánom mindannyiótoknak, hogy ebből minél több sikerüljön, mert az azt jelenti, hogy akkor nagyon jó úton vagytok, és ha jó úton vagyunk, akkor mindig könnyebb az élet, és nem a nehézségekkel találjuk szembe magunkat. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, és javaslom, hogy évközben megyétek elő, vagy mentsétek le. Lehet ilyet csinálni, hogy lementeni megnézendő videókat, vagy ilyeneket ott alul, és akkor többször vissza tudjátok nézni, és akkor, hogy most akkor mi van, hogy van, mit kell csinálni. Köszönöm, ha ezt meg is írjátok nekem, akár később is, hogy mi történik ott, hogy történt-e valami, bármi. Köszönöm az interakciókat is, és mindenkinek kívánom, hogy a 2026-os év hozza el azt a belső mély átalakulást, ami neki a boldogságot meghozza. Én igyekszem a magam módján ehhez így hozzájárulni. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!